amikor a becsületes emberek rabszolgasorban sínylődnek. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. A hatalmat átszövi a korrupció és az árulás. Az a személyes sztorim, hogy változtassuk meg ezt a kurva országot. Mit is tenni zúdni fogunk? A vidéket bűnöző hordák tartják rettegésben. Aki nem hódol be, arra terror vár. A sötét erők uralma végtelennek tűnik. Magyarország nem a mi. Ám ekkor feltűnik az új erő. Erős és rettenthetetlen gyalogságunk van. Ki szégyelli a mellényét? Senki! Bátor és dübörgő lovasság. Hogy visszaadja a reményt. Minden egyes ember küldetéssel rendelkezik. Mondd ki az igazságot, és küzdj érte bátran, büszkén, becsülettel. És elhozza a szebb jövőt. Felemeljük a fejünket, és visszavesszük az országunkat.